Az óvodák, általános és középiskolák dolgozóit Pohankovics András alpolgármester köszöntötte. Az emberi élet szakadatlan tanulás, és a világot gyakran hasonlítják egy nagy iskolához, amelyben mindannyian tanulók, ugyanakkor tanítók is vagyunk. Ezt a kettősséget megéljük a családban is, amikor gyermekből szülővé válunk, miközben szüleink szemében gyermekek maradunk. A pedagógus azonban választott hivatásának minden egyes napján szembenéz ennek a kettősségnek a szépségével és a nehézségével is. Az általa öröklött, magába épített értékeket élve és átadva szolgálja a rábízottakat, miközben nap mint nap igyekszik eligazodni és utat mutatni a folyamatosan változó világban. A ma óvónőinek, tanítóinak, tanárainak olyan világban kell ismereteket átadniuk, személyiséget formálniuk és példát mutatniuk, amelyben az igaz, a szép és a jó már esetleges, amikor ugyanaz és ugyanannak az ellenkezője is érvényes egy időben. Egy olyan világban kell a felnövekvő nemzedéket a materiális értékeken túlmutató célok kitűzésére és együttműködésre buzdítaniuk, ahol az eredményességet a profit és a másik ember legyőzése jelenti. Egy olyan világban kell segíteniük az érést, növelni az értelmet, csiszolni a szellemet, amikor semmire nincs elég idő, mindent azonnal kell, a leglátványosabban és a legharsányabban. Az idei kitüntetéseket, elismeréseket Szedmák Tamás képviselővel, a Művelődési Közoktatási és Sportbizottság elnökével adták át. A díjazottakat Harangozóné Balogh Zsóka képviselőasszony, a bizottság tagja méltatta. Kiskörösért emléklapot kapott Csonda Gyuláné, a kiskörösi óvodák óvodapedagógusa, Babicné Lajkó Margit, a Kevi Petőfi Sándor általános iskolája könyvtárosa, Bruderné Havas Ibolya, kiskörösi evangélikus középiskola pedagógusa, Csengődi Jánosné, a Kevi technikai dolgozója, Turán Pálné, a Kevi mérleképes könyvelője, Zsikla Mária, a Kevi Petőfi Sándor általános iskolája pedagógusa, Bácsiné Raffai Melinda, a KT Bem József általános iskola pedagógusa, Muhariné Martin Mária, ugyancsak a KT Bem József általános iskola pedagógusa. Kiskörösért emléklapot és pedagógus szolgálati emlékérmet kapott Olá Pálné, a Szólam Alapfokú Művészeti Iskola pedagógusa. 60 éven át kifejtett értékes szakmai tevékenység elismeréseként pedig gyémántoklevelet vehetett át Biácsi Sándorné és Pap László, a KT Bem József általános iskola egykori dolgozói. A Kiskunhalasi Szakképzési Centrum által alapított és adományozott díjakat is ezen az eseményen adták át. Életmű díjat kapott több évtizedes szakmai és pedagógusi munkájáért Horváth István, a Vattai Szakgimnázium, Szakközépiskola és Kollégium pedagógusa. Siker Kovácsa díjában részesültek a 2016-2017-es tanévben végzett sikeres felkészítő munkájukért Francia Gyula, Horváth Körös Tünde és Rakoncai Sándor, a Vattai Szakgimnázium, Szakközépiskola és Kollégium pedagógusai. Az ünnepi műsorban a Szólam Alapfokú Művészeti Iskola növendékei, a Batthyány óvoda óvisai, a Kevi általános iskolája és a Bem iskola diákjai, valamint a kiskörösi egymi tanulói szerepeltek. A teljes műsort hamarosan láthatják itt a Kiskörös Televízióban.